Hogy miért szeretem a karácsonyt? Azért szeretem a karácsonyt, mert ilyenkor az egész család együtt van, tudunk találkozni a távoli rokonokkal is. Mert imádok a karácsonyra készülődni, sütni, főzni, ajándékokat vásárolni, díszíteni. Bár én már felnőtt vagyok, még mindig óriási lelkesedéssel várom ezt az ünnepet. Szerintem Magyarországon az egyik legfontosabb ünnep a karácsony. Sokan már novemberben elkezdenek rá készülődni, karácsonyi dalokat hallgatnak, megveszik a karácsonyi ajándékokat, díszeket, megtervezik a karácsonyi menüt, illetve elkezdik kitakarítani a lakást. A karácsony eredetileg egy keresztény vallási ünnep, Jézus születésének az ünnepe. De mára már egy általános vallástól független ünnepé is vált, hiszen a nem hívők számára ez a szeretet ünnepe. A karácsony az én családomban nem vallási ünnep, hanem elsősorban családi ünnep. Azért családi ünnep, mert ez az a pár nap az évben, amikor találkozhatunk olyan családtagjainkkal is, akiket egyébként évközben nagyon kevésszer látunk. De vajon mit jelent igazán a karácsony? Müller Péter ezt gyönyörűen megfogalmazta, az ő szavait szeretném nektek most felolvasni. Karácsony nem az ész, hanem a szív ünnepe, és a szív érzi, hogy azok is ott állnak veled a karácsonyfa körül, akiket a szemeddel nem látsz, és az eszeddel nem hiszel. December 24-én van Szenteste. Ez még nem hivatalosan munkaszüneti nap, de általában a boltokban is rövidített nyitvatartás van, és délutánra már mindenki otthon van a családjával. A Szentestét általában szűk, meghitt családi körben töltjük. December 25-én és 26-án a magyar családok általában útra kelnek, és meglátogatják a távolabbi rokonokat, ismerősöket, barátokat. Mindenhol rengeteget esznek és isznak, úgyhogy nem ritka, hogy a mérleg az ünnepek végére akár 3-4 kilóval is többet mutathat. De ez a 3 nap mindenkinél máshogyan zajlik. Mi december 23-án este szoktuk feldíszíteni a karácsonyfát, régen mindig a húgommal díszítettük, ez most már évek óta arany és piros színű, és másnap, december 24-én egész nap karácsonyi dalokat énekelünk, hallgatunk, sütünk, főzünk, és este 6-7 óra fele szoktunk asztalhoz ülni, és mielőtt még kibontjuk az ajándékokat, mindig elénekeljük a Mennyből az angyalt. December 24-e, Szenteste, nálunk mindig szűk családi körben telt. De december 25-én és 26-án már a nagyszülőkhöz látogattunk, ahol több családtaggal is találkozhattunk, tehát itt nagyobb családi összejövetelek voltak. Nincs karácsony karácsonyfa nélkül. A karácsonyfa azonban fenyőfaként kerül a lakásba. Miután feldíszítettük a fát szebbnél szebb díszekkel, miután rákerültek a fincsi szaloncukrok és a gyönyörű égősor, na akkor válik a fenyőfa karácsonyfává. A karácsonyfa a karácsonyi ünneplés központi eleme. Éppen ezért gyakran vitát is generál. Például, hol vegyük meg a fát? Mikor vegyük meg? Kicsi legyen, vagy nagy legyen? Jó-e a formája a fának? Mibe állítsuk bele a fát? Egyáltalán vegyünk igazi fát, vagy használjuk a műfenyőt? Mi mindig élő fát vásárolunk, és én abban a pillanatban kerülök igazi karácsonyi hangulatba, amikor megérzem a fenyőfa semmihez sem hasonlítható illatát. Hogyan díszítsük fel a fát? Feltegyünk rá mindent, amit otthon találunk? Vagy pedig válasszunk 2 színt, és csak abból díszítsük fel? Ha így csináljuk, akkor melyik legyen az a 2 szín? A karácsonyfa díszítés nálunk is mindig egy nagyon fontos programpont.
Én jobban szeretem, amikor a karácsonyfa egyszerű és letisztult, de a hagyományos magyar karácsonyfán általában mindenféle szín megtalálható, és mindenféle formájú dísz. Amikor a nagymamámnál a húgommal díszítjük a fát, akkor általában mindig csak 2 színt választunk ki, és aztán amikor elmegyünk, a nagymamám előveszi a többi díszt, és utólag felpakolja szépen a karácsonyfára. Hogyha felállítottuk a fát, jó helyen van? Meddig maradhat fent? Mikor bontjuk le? Ezek mind olyan kérdések, amelyek felmerülnek a karácsonyfa díszítésnél, és minden család egy kicsit máshogy dönt. Ennek ellenére a fa egy nagyon fontos dolog, egy olyan dolog, amit gyakran megosztunk a közösségi médiában, a képeket elküldjük a barátoknak, sőt gyakran át is hívjuk barátainkat, hogy nézzék meg a fát. A magyarok tehát általában büszkék arra, hogy néz ki a fájuk. A magyar karácsonyfákról nem hiányozhat a szaloncukor. A szaloncukor az egyik legfontosabb dísze a magyar karácsonyfáknak. Ezek a kis különleges papírba csomagolt csokik különböző töltelékkel kaphatók, ma már tényleg nagyon sokféle töltelékkel lehet szaloncukrot venni. Nálunk ez is egy hagyomány karácsony előtt, hogy megkóstoljuk az összes jól hangzó szaloncukrot, és kiválasztjuk, hogy végül melyik legyen a fán. Általában egyébként minden évben ugyanazt választjuk. Vannak, akik a karácsonyfa mellé vagy a karácsonyfa alá is tesznek egy doboz szaloncukrot, de az nem ugyanolyan. Az igazi szaloncukor az, amit a fáról eszünk meg. Az úgy sokkal finomabb. Természetesen én is azok közé a gyerekek közé tartoztam, akik rendszeresen leették a szaloncukrot a fáról. Amikor senki sem volt a közelben, odaosontam a fához, kicsomagoltam egy szaloncukrot, bekaptam, és mintha mi sem történt volna, precízen visszacsomagoltam a papírt szaloncukor alakúra. Bevallom, hogy még így felnőtt fejjel is szoktam szaloncukrot lopni a fáról. A feldíszített fa alatt várnak az ajándékok. Magyarországon nem a Mikulás hozza az ajándékokat, ő még december 6-án jön a gyerekekhez. Magyarországon a kis Jézus, azaz Jézuska hozza az ajándékokat, és ő teszi be az ajándékokat a fa alá. Amikor kisgyerek voltam, akkor nekünk nem is lehetett bemenni abba a szobába, ahol a kis Jézust vártuk. A szülők titokban feldíszítették a karácsonyfát, mi felkészültünk, felöltöztünk, és várnunk kellett egy csengettyű szóra. Amikor szólt a csengettyű, az azt jelentette, hogy itt járt a kis Jézus, elhozta az ajándékokat, most már elment, be lehet menni, meg lehet nézni a fát, és meg lehet találni az ajándékokat. A mi családunk az ajándékozás előtt körbeállja a karácsonyfát, elénekeljük a Mennyből az Angyal című dalt, boldog karácsonyt kívánunk egymásnak, és ezután adjuk át az ajándékainkat. Az elmúlt években azt vettem észre, hogy egyre inkább arról szól a karácsony, hogy minél több ajándékot vásároljunk, minél több pénzt költsünk. Ezért mi idén úgy határoztunk, hogy nem fogunk ajándékozni, hanem helyette egy kutyamenhelyet szeretnénk támogatni. Az ajándékozás után pedig jöhet az ünnepi vacsora. Sokféle ünnepi menü kerülhet az asztalra. Mi a húgommal legjobban azt vártuk, hogy december 25-én átmenjünk mamához és papához, ilyenkor az egész család átment hozzájuk. A nagyszüleim már hetek óta erre a napra készültek, sütöttek, főztek, takarítottak, megvették a halat is. A nagypapám isteni finom halászlevet tudott csinálni, egyébként ez az egyik klasszikus magyar fogás, ami nem hiányozhat a karácsonyi menüből. Nálunk mindig halászlé a vacsora szenteste. Ezt a halászlevet a szüleim együtt készítik el 24-én délelőtt, és természetesen mindig isteni finomra sikerül. Nálunk is sok évig voltak hal ételek. Azonban, mivel a halat a családban sokan nem szeretik, ezért manapság inkább már olyan ételek készülnek, amit mindenki szeret, amit mindenki szívesen megkóstol.
Azok, akik nem szeretik a hagyományos karácsonyi halételeket, mint a halászlé, halcsapaprikás, rántott hal, azok általában töltött káposztát vagy töltött pulykát készítenek. Nálunk is mindig töltött pulyka szokott lenni a karácsonyi menü a halászlén kívül. Anyukám isteni finom töltött pulykát készít málnaszósszal. Vacsora után pedig jöhetnek a finomságok, kekszek, édességek. Például mákos beigli, kókusztekercs, zserbó, ezek is klasszikus sütemények a karácsonyi menüben. Én nem vagyok egy nagy konyhatündér, de a mézes kalácsom és a hókiflim verhetetlen, úgyhogy én mindig ezeket sütöm a családnak, ez kerül az ünnepi asztalra szenteste desszertként.